bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Kedves tanáraink, tanulótársaink! Az idei karácsonyi ünnepélyünk a Szépészet szakfodrászainak műsorával kezdődik. A 2023-as évet zárjuk, nehezen rázatunk bele a tanulásba a kedves nyár után, ám annál jobban várjuk a sok-sok munka és tanítás után megérdemelt téli szünetet, és ezzel együtt a karácsony ünnepét, ami nem csak egy ünnep, hanem egy érzés. Szépségét nem az ajándékok és azok nagysága adja, hanem egy olyan ajándék, amiből mindenki részesülhet, amit mindenki adhat, az pedig a szeretet. Jurisnyi Szőke Margit, karácsony estéje. Jó gyermekek örömére, itt a szép karácsony. Ajándékok özene, gyertyafényes fákon. Águk erre-arra ring, s mint a csengre, bongna minden, nem csak alma, meg dió, egyéb is van rajta. Ami kedves, ami jó, mindenféle fajta. Itt könyvek, ott babaint, kis Jézuska hozta mind. Távol tőlem hiányzó, magamban látom a cukimusod, hogy önnél várom, hogy rám néz, nekem az ünnepettő szép. Sok dolga van a Teremtőnek, mindenkivel ő sem törődhet. Messzi a csillag, mindenüvé nem világíthat. Megértjük persze, mit tehetnénk, de olyan sötétek az esték, s a szeretetnek hiánya nagyon diderektet. Előrelátó vagy, de mégis, nézz uram a hátad mögé is, ott is lakoznak, s örülnének a mosolyodnak. Hosszú utazás, száguldottál. Hófütte fákra, titkos fészál. Gyorsan fogy az út, már otthon jársz. Otthon, hol várnak, készülnek rá. Sok régi emlék, sok régi hang, köztük most újból. Ez az ünnep legyen, hiszen ahogy álmodban látsz, egy új
Karácsony az egyetlen ünnep, amely dacolni képes az idővel, a szokások változásával. Varázsa, szépsége évről évre visszatér. A karácsony mindenkiben felidézi a boldogságot, és elgondolkodik azon, mi lenne, ha ez mindig így lenne, ilyen lenne a világ. Mosolygós, boldog. Szabad-e Betlehemet köszönteni? Ezen a napon minden szabad, ami ének, zene, vers. Juhász Gyula, Betlehem részlet. Ó emberek, gondoljatok ma rá, ki Betlehembe született ez este, a jászolalmán, kis hajléktalan, szelíd barmok közt, édes bambino, ki csordapásztoroknak éneke köszöntött angyalok énekével. Ó emberek, gondoljatok ma rá, hogy anyja az Úr szolgáló leánya és apja ács volt, dolgozó szegény, és nem találtak más födélt az éjjel, a város végi istállon kívül. Ó emberek, gondoljatok ma rá, kit a komor sibillák megígérték, kit a zerít Vergilius jövendölt, és akit a rabnépek vártak, szabadítót. Ó emberek, gondoljatok ma rá, a betlehemi kis dedi ászalára, amely fölött nagyobb fényt ündökölt, mint minden égi paloták fölött. Donászi Magda, kívánságlista. Karácsony csak egyszer van, ezer ötlet agyamban. Mit is kérjek ajándékba, mit hozzon a kis angyalka? Kérjek labdát, meleg kesztyűt, bugócsigát vagy pörgetűt? Mégsem kérek más egyebet, boldog, békés ünnepeket. Jut még bárki nem, a tiszta fényből cseppni láng, jó gyerekek helyett. Másod nincs is, ez attól nem. Leszáll az égből, hogy közelebb húzódjon az emberekhez. A legtöbb ember ezt észre sem veszi, mert túlságosan el van foglalva mással, de azok, akik jól figyelnek, meghallják hangját. Ma van az első napja, hogy az angyal először szól, s keresni kezdi azokat,
akik megtudják és meg akarják hallgatni őt. A második vasárnap angyala a második adventi vasárnapon piros palástába öltözött angyal száll le a mennyekből. Kezében egy nagy serleget hoz. Az angyal szeretné megtölteni az arany serlegét, hogy tele vigye vissza a mennyben. De mit tegyen a serlegben? Játékot, ajándékot, törékeny finom szövésű ez a serleg. A napsugaraiból készül. Nem tehet bele kemény, nehéz dolgokat. Az angyal észrevétlen, végigmegy a világ összes házán és lakásán, mert valamit keres. Tiszta szeretetet minden ember szívében. Ez a szeretet teszi a serlegébe, s viszi majd vissza a mennybe. Mindazok, akik a mennyben élnek, fogják ezt a szeretetet, s fényt készítenek belőle a csillagoknak. Ezért olyan jó felnézni a hunyorgó, ragyogó csillagokra. A harmadik vasárnap angyala, advent harmadik vasárnapján egy fehér ragyogó angyal jön le a földre. Jobb kezében egy fénysugarat tart, amelynek csodálatos ereje van. Oda megy mindenkihez, akinek tiszta szeretet lakik a szívében, s megérinti fénysugarával. Azután a fény ragyogni kezd az emberek szemében, s elér a kezükhöz, lábukhoz és egész testükhöz. Így még az, aki a legszegényebb, legszerencsétlenebb az emberek között, az is átalakul, s megszállja a béke, a tiszta szeretet és a boldogság érzése. A negyedik vasárnap angyala a karácsony előtti utolsó vasárnap egy nagy, lila lepelbe öltözött angyal jelenik meg a mennyboltón, és járja be az egész földet. Kezében lantot tart, és azt pengeti. Közben szépen énekel hozzá. Ahhoz, hogy meghallhassuk, jól kell figyelnünk, s szívünknek tisztának kell lennie. A béke dalát énekli. Sok kis angyal kíséri, s együtt énekelnek. Daluktól valamennyi mag, amely a földben szunnyad, felébred, így lesz majd új lett tavasszal a földön. Donászi Magda, karácsony. Karácsonyi csengő vagyok, csilingelek a zárban. Örüljetek, megérkezett Télországból a karácsony. Bármiféle szép, válod gonoszszá a tét, az este végét ígér. Lassan itt a pillanat, talán ma felenged a fagy, az összes ég szív alatt. Kinn a hó esés, minden lábnyomot befed, ahogy a rét a sok sebe. És a fák felett valahol ott neve, a halcsengő szó. A díszek elég díszesek, a cipők szalonképesek, a szomszédok sem mérgesek. Magunkban elcsodálkozunk, miközben ajándékozunk, gyanús, hogy milyen jók vagyunk. És nem is értjük, hogy az angyalok a kóboroltak el. A tűntek egész éven át, és még csak most jöttek el. Boldog karácsony, kívánjunk boldog karácsony. Az ünnep úgy szép, ahogy ránk talált, és egy év át. Ablakodban fényeket, a fényes szép csendeket. A csendes tiszta vágyakat, s a vágyhoz mindig társakat, mindig